sportmenü.hu. A te választásod. Események, hírek, interjúk, minden egy helyen. sportmenü.hu. Interjú Andrán Gábor, az FTC férfi kézilabda csapatának vezetőedzőjével. Gábor, most, hogy főjutottatok az első osztályban, méghozzá veretlenül, ez most megkönnyíti, vagy megnehezíti a helyzetet? Megnehezíti a helyzetünket. Azt gondolom, hogy minden egészséges magyar kézilabdázó Ferencvárost szeretné megverni ebbe a bajnokságba, és nyilván lesznek olyan csapatok, akik meg is fognak verni bennünket. Az egy teljesen más kávéház volt, amikor az NB1-t megnyertük, illetve egy hosszantartó siker sorozatban voltunk benne. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezek a játékosok, akik tavaly itt voltak, illetve most érkeztek, pontosan tudják, mi a feladatuk. Profi módon állnak hozzá a munkához. Nagyon nagy feladatunk lesz a szakmai stábbal az, hogy ezt a nagyon sok új játékost összegyúrjuk. Közben jól kell, hogy érezzék magukat a Ferencvárosban, és mellette eredményt kell produkálnunk ebben az évben. Csak is ez lehet a feladatunk. Én nagyon örülnék neki, hogyha ez a jókedv, munkához való hozzáállás, kevés sérüléssel, sok-sok türelem mindenki részéről, és a bajnokság végére össze tudjuk gyúrni ezt az egészet, akkor sok-sok tényező mellett az a bennmaradás, az önállító cél is sikerülni fog. Említetted a sajtótájékoztatón, hogy kifejezetten nem sztárjátékosokat szerettél volna igazolni, viszont egy-két olyan játékos érkezett a csapathoz, aki NBA szinten vezérek lehetnek. Majd gondolok itt Grebenel Gáborra, Poldár Bálintra, akár Mikita Bencre, akár a jövő nagy tehetsége. Ez mennyire volt fontos, hogy nem sztár, de kiemelt ilyen vezér alakok legyenek, akik húzzák majd a csapatot? Azt gondolom, hogy a most igazolt játékosok között is van olyan, aki már komolyabb múlttal rendelkezik, komolyabb tapasztalattal rendelkezik, ugye, és beszéljünk Grebenár Gábornak a válogatott tapasztalatára. De ha már róluk beszélünk, akkor gyorsan beszélni kell a régi játékosokról is, akik szintén nagyon komoly NB1-es múlttal, akár válogatott múlttal is rendelkeznek. Hát igazából ezt a masszát kell nekünk összegyúrni, és azért hangzott el a részemről az, hogy a játékosok között is nagyon nagy türelemre lesz szükség, hogy ezt a szakmai összeírás meg tudjuk csinálni a szezon során, és azt gondolom, hogy valóban az összes játékosom hozzá fog tudni tenni ehhez a szezonhoz. Mindegyik játékosnak van NB1-es múltja, amikit a Bencének még nincsen, de azt gondolom, hogy az ő tehetsége előbb-utóbb ki fog jönni, úgymond, és a pályán fogja bizonyítani, hogy valóban egy nagyon tehetséges játékos. Tehát itt mindenféleképpen csapat szinten kell gondolkodni. Azt mondjuk, van egy Kordán Bálintunk, nagyon örülök neki, de a Kordán Bálint mellett van egy Kocsi Andrisunk és egy Jasinunk, aki szintén nagyon nagyon beállós. Irányítóba Grebenár, Grebi mellett van még egy Bakos Gyuri, egy Mikita Bence, három balátlövővel rendelkezünk, ugye Bali Ricsi, Pál Geri és a Rédai Krisztián, akik ugye három stílus képviselnek, tehát azt gondolom, hogy nagyon komoly variációs lehetőség is van a kezemben. Hovmát lövőben Marcinkó Máté, Olá Tomi, a szélsők nagyon-nagyon komoly rutinnal rendelkeznek, Pálos Gabi, Nagy Máté bal szélen, jobb szélen Bújdosó Bendi és a Benis Bence. Tehát ezt a népsort, hogyha így végignézi valaki szakmai szemben, akkor azt gondolom, hogy ő is azt mondaná, hogy tényleg nagyon komoly lehetőség van benne. Azt elmondod, hogy a szél a bennmaradás, ez reális, vagy még följebb léphet majd a csapat, de ez majd a szezon közben fog kiderülni? Természetesen a szezon közben fog kiderülni. Még egyszer a legfontosabb az, hogy a komoly hosszantartó sérülések elkerüljenek bennünket. Csapatépítés, a csapatnak az összegyúrása, hogyha picivel gyorsabban megy, mint ahogy elterveztem, annak csak örülnék. És nyilván a szeptember 10-ével elkezdődő bajnokságban nagyon fontos lesz az, hogy gyűjtsünk pozitívumokat, tehát pozitív élményeket. És itt egyértelműen ugye a győzelmekről beszélünk. Ez nagyon-nagyon komoly összetartó erő, illetve a legjobb pszichológus, én úgy gondolom, hogy a győzelem a legjobb pszichológus egy csapatnál, és akkor semmi probléma nincsen. Nyilván akkor, hogyha
negatív dolgok születnek, és már biztos, hogy lesznek negatív élményeink is a bajnokságban, ez teljesen természetes. Azt, hogy dolgozzák föl? Tehát ez sem lesz mindegy, azt gondolom. De pont ebből a szempontból nem féltem a csapatomat, mert tényleg nem tudom, hogy B1-es kultúrán rendelkezik a játékosoknak a 99%-a, és tudják, hogy ezt hogy kell feldolgozni, és nyilván tudják azt, hogy a sikert hogy kell kezelni. Azt is kezelni kell. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy nagyon nehéz év előtt vagyunk. Nyilván az alapkérdésre visszatérve nagyon örülnénk neki, hogyha előrébb végeznénk, de azt gondolom, hogy az elsőleges cél az igenis csak is a bemaradás. Senki nem fog haragudni ránk, ha előrébb végzünk. A szurkolóknak a személye az nagyon fontos lesz a csapat életében. Mennyire számít azt majd rájuk a kiemelt meccseken? Gondolom sokan lesznek, mondani, hogy Veszprém, Szeged, Tatabánya, esetleg Csurgó, Balatonfüred. Na, azon kívül mennyire szeretnéd, hogy jöjjenek, hogy segítsék a csapat, hiszen kellene a pozitív élmények. A győzelmek mellett ugye kell az élmény. A Fradinak a női holland úgy játékos, az Andrea Fanheiden is azt mondta, amikor itt volt kint tavasszal a Fradi meccsen, nagyon megfogta őt a környezet, a közeg. Mennyire fontos lesz a csapatnak ez a pozitív töltet? Nagyon bízunk benne, hogy a férfi kézilabda szakág is vissza tudja csábítani a nézőket a mérkőzésekre. Nyilván én is nagyon sok női mérkőzésen voltam, és borsodik az embernek által, hogy tudnak szurkolni a mi szurkolóink. Nagyon bízom benne, hogy szépen lassan mi is meg tudjuk tölteni az Elek Gyula arénát, és nem csak a Veszprém és a Szeged elleni mérkőzésen, hanem az összes többi mérkőzésen. Nagyon fontos lesz. Nagyon fontos lesz, és azt gondolom, hogy a mi klubunknak az egyik ilyen ismérve, hogy nagyon komoly szurkoló háttér van szinte minden szakosztálynál. De nyilván a labdarúgó az egy teljesen más szakosztályt képvisel, de azt gondolom, hogy ha közelíteni tudunk majd a női bajnoki mérkőzések nézőszámához, az nagy óriási dolog lesz, ami azt jelenti, hogy be tudjuk vonzani a Ferencváros érzelmű szurkolókat az Elek Gyula arénába. Sportmenü.hu. A te választásod. Események, hírek, interjúk, minden egy helyen. Sportmenü.hu.